tudom elhordani a hegyeket, kicselezni, mit az élet közénk taszít, előre látni, mi láthatatlan lesz, és megnyugtatni sem, hogy lesz, amink nincs. Szeretni tudlak, de láthatatlanul. Az egyetlen jövő, mit én ígérhetek. De ezt szívesen teszem fogadalmul. What would I do without your smart mouth drawing me in and you kicking me out? You got my head spinning, no kidding, I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mission.
mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. Lehozzák a csillagokat. Miként lehet valakivel megöregedni? Szép szavakban esküdni a valójában bebizonyíthatatlan. De azt tudom, milyen utánad inni az üvegből, milyen előbb takarni be téged, mint magam, hogy reggel neked a kedvedért kávét főzök. S ha elönt a félelem első, hogy téged felhívjalak. Most itt állunk, arra a szóra várva, mely megpecsételi utatok. Elértetek egy álmot, de teljesedett szerelmetek azáltal, hogy a mai napon életetek legszebb fogadalmát teszitek. Ezentúl elválaszthatatlan egységet fogtok alkotni, mely minden és mindenki felett áll. Kedves jegyes pár, azzal a szándékkal jelentetek meg előttem, hogy jogi formák között is szentesítsétek a közöttetek kialakult legszebb emberi érzésnek, a szerelemnek íratlan törvényeit. Az anyakönyvi jogszabályok szerint házasságkötési szándékotokat már korábban bejelentettétek, és nyilatkoztatok arra vonatkozóan is, hogy annak törvényes akadálya nincs. Így házasságotok létrejöttéhez már csak az hiányzik, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt egybehangzóan, minden kényszertől mentesen bejelentsétek, hogy egymással házasságot kívántok kötni. Kérdésemet először a mennyasszonynak, majd a vőlegénynek teszem fel. Ehhez az ünnepélyes pillanathoz megkérem a jegyes párt és kedves tanúikat, hogy álljanak fel. Kijelented-e, Solymosi Boglárka, hogy az itt jelenlévő Nagy Tamás vőlegénnyel házasságot kötsz? Igen. Köszönöm. Kijelented-e, Nagy Tamás, hogy az itt jelenlévő Solymosi Boglárka mennyasszonnyal házasságot kötsz? Igen. Köszönöm.
egybehangzó kijelentésetek alapján megállapítom, hogy nagyné Solymosi Boglárka és Nagy Tamás polgári törvénykönyvből szóló törvény értelmében ettől a perctől házastársak. A házassági lap aláírására először megkérem a feleséget, a férjet, végül a tanúkat. Szerető embereket csillogó karikát húznak egymás ujjára. A szerelemnek, a szeretetnek és a végtelenségnek egy szép szimbólumát néhány perccel ezelőtt mi kegyesektől kaptam meg. Most visszadom nektek azzal, hogy viseljétek tovább, mint fér és feleség. Megkérlek benneteket, húzzátok egymás ujjára a gyűrűt. Nem tudom elhordani a hegyeket. Kicselezni, mit az élet közénk taszít. Előre látni, mi láthatatlan lesz. És megnyugtatni sem, hogy lesz, amink nincs. Szeretni tudlak. Beláthatatlanul. És megkérlek benneteket, hogy az előbb kimondott eskü az első hétvesi csókkal pecsételjétek meg. Nyugodtan tapsoljanak. Tudjátok, mit mondtatok ki néhány perccel ezelőtt? Azzal a megtévesztően rövid és egyszerű szóval, hogy igen? Tudjátok? Azt mondtátok. Ismerlek már minden jó és rossz tulajdonságoddal együtt. Láttalak már önfeledten nevetni, mi szokott a sírni. Idegesen és feszülten hazatérni. Táncoltunk már, nevettünk már együtt, és voltunk már olyan helyzetben, ahol csak én tudtalak megvigasztalni. Ismerem a reggeli arcodat, az esti mosolyodat, tudom, hogy milyenek veled a hétköznapok, az ünnepnapok, ismerem minden arckifejezésed, mozdulatod. És igen, el tudom képzelni veled az egész hátralévő életemet. Hát ezt jelenti ez a varázslatos szó, hogy igen. Házastársak lettetek. Manapság a házasság és a családalapítás szövetség a világ ellen. Egy kis sziget megteremtése, ahol jó lesz élni, az nagy, közös munka és felelősség. A szigeten látszólag mindig minden nyugodt és békés. Mindig süt a nap, és egyszerűen csak megnyugtat, hogy ott vagy, jól érzed magad. A szigetet azonban bármelyik oldalról érhetik nagy hullámok,
viharok, ahogy a házas élet felhői is megjelennek. Villámlással, dörgéssel, pont úgy, ahogy a természetben. És épp olyan természetesek is, sőt, épp olyan hasznosak is, mert utána kitisztul a légkör, az egyformaság szürke porát leveri az eső, újra süt a nap, és csak akkor látni igazán, milyen szépen süt, akkor érezni, milyen áldóan meleg. Ti szerencsések vagytok, mert megtaláltátok azt az embert, akivel ezt a szigetet őrzitek. Szerelmet fogadtatok egymásnak, bármit is hoz a jövő. A boldog házasság alapja, a kölcsönös megértés, egymás megbecsülése, tisztelete, szeretet és bizalom. Gondoljatok arra, már nem vagytok egyedül, mert valaki gondot visel rám. Valaki, aki szeret. A segítőm, a társam. Építsétek közös kettőtök otthonát, ahová mindig jó leső érzés lesz hazatérni. Ahol jó lesz megpihenni, ahol meghallgat titeket a társ, a másik feletek. És milyen nagy boldogság is ez. Egymás karjaiban megpihenni, szeretni egymást és kimondani. Szeretlek. Kedves Bubi és Tamás, életünk percek, órák, napok, évek hosszú sorából áll. Sokszor csak pereg egyik nap a másik után, mint a markunkba szorított homokszemek az ujjaink közül. Vannak közöttük szép percek, boldog pillanatok. Ezek úgy ragyognak ki a hétköznapok sorából, mint a fénylő gyöngyök. Aztán vannak közöttük szomorúságok, csalódás, tragikus veszteséget hozó napok is. Ezek szürke kavicsokként ékelődnek minden napjaink közé. Életünkhez azonban mindkettő egyformán hozzátartozik. A jó és a rossz egyformán alakít bennünket, és ahhoz, hogy az a két ember lehessen belőletek, akik most vagytok, egyaránt szükség volt a szép élmények és a nehéz pillanatok átéléséhez is. A mai napon az a két ember, akivé váltatok a születésetek óta eltelt idő során, szövetséget kötött egymással. Sorsotok eddig külön futószálai egymás mellé simulnak, a külön eltöltött évek alatt megszerzett tudásotok, élményetek a mai naptól, kettőtök kapcsolatát, a házasságotokat gazdagítja majd. Keveredjenek hát most össze, külön töltött életetek szép és nehéz pillanatai, legyen most kettőtökül mindaz, ami eddig külön-külön volt. Mert kérlek benneteket, hogy a közös életet jelképező üveget töltsétek meg. Our whistle the star was far too high and teardrop is your lips. Enjoy the love.
merre sodorjon is titeket az élet. Soha ne feledkezzetek meg szüleitekről. Soha semmivel nem fejezhetjük ki méltóban szeretetünket, tiszteletünket, mint virággal és ajándékkal. A virágok és ajándékok mondják el helyettetek, hogy köszönitek a simogató kezeket, az aggódó tekinteteket, a féltő, óvó, mindig jóra biztató szavakat, az álmatlan éjszakákat. Köszönitek az életet és azt a szeretetet, amit eddig kaptatok, és melyet ezután is kapni fogtok. Most kérlek titeket, lépjetek közelebb szüleitekhez, ölejétek át őket, és amit szavakkal nem lehet kifejezni, azt megteszi helyettetek a virág és az ajándékok. Öleljétek meg egymást minden nap, beszélgessetek sokat, de legfőképpen sokan, de soha ne engedjétek el egymás kezét. Végezetül engedjétek meg, hogy magam és Kazincz Barcika polgármesteri hivatala nevében elsőként gratuláljak házasságkötésetekhez, átadjam a házassági anyakönyvi kivonatot, ami most már jogilag is igazolja, hogy férj és feleség vagytok. Utána pedig megkérem a kedves egyespár, tanunkat, kedves szülőket, hogy kocintsunk együtt az ifjú pár egészségére. Gratulálok és sok boldogságot kívánok. Gratulálok Tamás és sok boldogságot kívánok. Ezt addig egy kicsit ide félre teszem, jó? Most pedig megkérem a kedves tanulókat, kedves szülőket, tessenek közelebb jönni. Arizona sky.
cage on fire is buried in my soul. Cause it seems like wrong. You found the last me that I couldn't find. When I'm all choked up, I can't find the words. Every time we sing a part, baby. Gratulálok! Nagyon szépek vagytok! Semmivel kivasolom a drágom mások lesz.
Thank you.
Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tired trying to fill that void, or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. I'm off the deep end, watch as I dive in. Szeretném megköszönni, hogy megtiszteltetek minket, és akkor szeretném bekonferálni az ifjú házaspárt, ugye friss házaspár, és akkor meg fogják nyitni a mai estét egy nyitó tánccal. Yeah.
Thank you.
Nem
nem látok semmit. Nem baj! Az a bogi, fogja a fejét, bogi, ő a bogi! Az a bogi! Az a bogi! Akkor a másik? El a boginak! Ő lesz? Akkor? Gyere, itt van a művét! Itt is van egy? Ott is van egy! Nem, ez egy másik láb. Azaz. De mondhatod azt is, ha nem az. Nem az. Jó. Akkor van még egy másik feladat, Tamás. Na? A mennyasszonynak a cipőjéből meg kell inni egy pohár pezsdőt az utolsó kortig. Ha ezt nem teszed meg, akkor nem kapod vissza a mennyasszonyt. Ez a mennyasszony cipője. Hát akkor ne tegyél már a tiédet. Nem a mennyasszony cipője. Na, ez Andi. Nem a mennyasszony. Ez a mennyasszony cipője. Meg kell innod, nincs mese. Nem magas, meg kell innod, mert nem kapod vissza. Hajrá, Tomi! Oj! Azt gondoljátok, hogy csak úgy visszakapjátok egymást, a mennyasszonynak is lesz egy feladata. Ez Bogi! Ez Bogi! Van itt a kezemben egy tojás. Ezt a bőrlegénynek a bokájától a derekáig kell felvezetned, Bogi. Hát akkor nem tudom. A boldogságotok érdekében próbált meg egészben kivenni azt a tojásboglásra. Hát, egy nem fog kijönni a hasadtól. Akkor húzd ki a hátát. Nem fog kijönni, gyerekek. Akkor a hátállát próbáld meg. Tapsoljuk a mennyasszonynak. Jobb látva, aki körbe kell a kaját vinni, és a másiknál szállnál a bokájánál kihordni. Nincs mese. Tapsoljuk meg a mennyasszonyt. Elől is jó! Legalább fejjel csinálod? Jön, Bogi? Megvan a rúti! Tapsoljuk meg a mennyek hapsokat! Federes kuli pintyó áll a tiszán, nem jár olyan lovasinton rég a babán. Nem bánom, de nem bánom, ha gyalogjön én, akkor is megvárom. Na mondom, nem bánom, ha gyalogjön én, akkor is megvárom. Nád Federes kuli pintyó, jaj, de hideg, összebújok édes rózsám, még ma veled. Ajtó sincs, meg ablak sincs, ilyenkor a szerelem az nagy-nagy kincs. Na mondom, ajtó sincs, meg ablak sincs, ilyenkor a szerelem az nagy-nagy kincs. Számolom a csillagokat, olyan sok van holnapra is dolgom akad. Nem bánom. Kedves vendégeink, a mennyasszony és a bőrlegény fog először egy táncot bemutatni a tisztelt közönségnek. Köszönjük mindenkit be a teremben! Nézzük a mennyasszony és a bőrlegény táncát! Várjuk a vendégeket! So I can't deny.
Soha nincs
Yes.
Yeah.
Washington, lei poco fa, per il palo, agli all'occhiolino, puoi sperpare, ora non è palo, per il palo, agli all'occhiolino, puoi sperpare, sabato, sabato, mattino, adesso fa, poi sporco, dopo, per il palo, e nel palo, per il palo, si riesce a stare, ora non è palo, jelezni kell a Lufival, a kék a Tamás, a rózsaszín pedig a Bogi döntését fogja jelezni. Az első kérdés, melyikőtök mondta ki először, hogy szeretem? Nem nagy az egyetértés, látom. Kitől több időt a fürdőszobában? Ebben nagy az egyetértés. Melyikőtök a féltékenyebb? Ki főzi a kávét reggel a másiknak? Senki nem főz, nem iszállt a kávét. És a kávéznátok. Ki kell ki magadban fájból? Ki kezdeményezi gyakrabban a szexet? Ki hordja a nadrágot? És ki mossal és ki vasalja a nadrágot? És ki szokott mosogatni? És holnaptól ki fog mosogatni? Tamás, jól gondold meg? Leset hetten. Melyikőtök otthon a pénzügyminiszter? Húha! Akkor ezért jött Tamás ilyen sokára vissza, mert most is a pénzt számolta. Melyikőtök a spórolósabb? Tamás! Na akkor most itt melyik az igaz? De az akkor jó. Melyikőtök lába szokott szűrösebb lenni? Ki alszik többet napközben? Apa! Ki oltja le a villanyt a másik után? Ez nincs benne, de ki nem csavarja rá a fogkrémre a kupakot? Ki dönti el, hogy milyen zene szóljon otthon? És Bogi Tamásnak melyik a kedvenc zenéje? Szeptember. És Tomi? Boginak? Ne töröld a szemöldökönről az izzadságot. Csíz, csíz! Nincs kedvenc zenéje. Ja, nem ilyen súgni. Ki dönti el, hogy Tomi mit vegyen fel? Ki szokta eldönteni, hogy Bogi mit ne vegyen fel? Melyikőtök pukizott hamarabb a másik előtt? 4 évet vártam rá! Melyikőtök bírja jobban a piát? Melyikőtök bosszantja fel hamarabb a másikat? Ha elmentek a NASZ útra, és nem azt kapjátok, amit fizettek, ki fog reklamálni? És hova fogtok menni NASZ útra?
Nem egyedül néz Tamás. Hova fogtok menni, ki tudja? Bogi? Balcsira? Tamás? Balatonra. És ki dönti el, hogy este mit nézzetek a tévében? Hát, hölgyeim és uraim, nem túl nagy az egyetértés. Köszönjük szépen a vízjátékot, majd 10 év múlva megismételjük, hát a nagyobb sikerrel fogják emelni a viszont ugyanazzal a színnyel. Köszönjük szépen! Én hát csak azt hiszem, mert hát az ki, aki hagyja, én mindig kell. Már alig iszom eszem, máshoz sem jár az eszem, nem baj. Hidd egy kis lapot szoknya, hidd ez kis babáncsukja, hidd ez mi. Kétszer úgy ver a szívem, mi szívem, még azt is megfallom. Kétes nap szoknya, én lettem a maradja, azt kérem. És a műlegény felvágja a közös tortát, boldogságuk reményében. Kedves vendégeink, fogyasszák szeretettel, innen itt kóstolja meg, és a nagyon finom. Tanulhatunk egy kis meglepetést, mégpedig a tortavágás alatt lesz egy kis állítást, tehát egy kis megtanulni. És szeretettel várom a színpadra a filmet, Mó József, Baldás Anasztázia, Nagy D, és a lányomat, Nagy Dolinát. Fogadjátok sok szeretettel! Thank you.
Something wonderful, we'll never say goodbye. We can make it into something beautiful. Yeah, we don't have to try. We can make it into something wonderful. We'll never say goodbye. I go left and you go right. We'll find on the other side. Who we are, who we are. Wish me luck and give me hope. Give me sunlight through my day. Turn it into gold. Carry on, carry on. We'll take these broken souls, make them as good as new. Bind them together into something we could never lose. We're rivers in the night. I go left and you go right. We'll find on the other side. Who we are, who we are. We can make it into something beautiful. Yeah, we don't have to try. We can make it into something wonderful. We'll never say goodbye. We can make it. Something wonderful, we'll never say goodbye.